Hey, szia! Üdv az IKEA-ban! Ma megtudhatod, hogyan készülj a nyár érkezésére. Megmutatjuk, milyen az igazán otthonos terasz. A kényelmes kültéri étkező, a romantikusan terített asztal 2 személyre és egy svéd ötletet is megosztunk. Ha pihenésre vágysz, rendezd be egy nappalit kültéren is. Először találd meg a nagyobb bútorok, a kanapé vagy a szekrény helyét. Ezután jöhetnek a kisebb elemek. Dekorálj állványokra helyezett cserepes növényekkel, amelyekben így mindig gyönyörködhetsz. Fadobozokban a növényeket függőlegesen is elrendezheted. Ha nincs időd minden nap locsolni, válasz szárazságtűrő fajtákat. A kertészkedés eszközeit a zárt szekrényben tárolhatod. Mezítláb a hűvös és forró napokon egyaránt kellemes felületet kínál egy kültéri szőnyeg. A tálcaasztalon jól elfér egymás mellett a könyved és az italod is, és a tálcával együtt mindent könnyen el is pakolhatsz. A hangulatot pedig világító füzérekkel mindig tovább fokozhatod. Ugye tudod, hogy a friss levegőn minden falat jobban esik? A kültéri étkeződben egy nagyobb stabil asztalra és kényelmes székekre lesz szükséged, és jól jön majd egy könnyen beállítható, kellemes árnyatadó napernyő is. A szabadtéri étkeződ hasznos eleme a zárt szekrény, ahol az étkészletek és kiegészítők mindig kéznél lesznek. A teteje tálalóként is funkcionálhat, és ide kerülhetnek a használt tányérok. Vidám dekorációkkal és fényekkel pedig minden étkezés parti hangulatban telhet. Akkor is a friss levegőn élvezheted a reggeli vagy esti étkezéseket, ha csak egy kis erkélyed van. Egy összecsukható asztal és 2 szék nem foglal sok helyet, de elegendő teret kínál a meghitt közös pillanatokhoz. Az estékre készülj itt is világító dekorációkkal. A svédek egyik legkedveltebb ünnepe a Midsommar, amely a nyári napfordulóra esik. Ezen a napon az emberek virágokkal dekorálják a házaikat és környezetüket. Közösen lakomáznak, énekelnek és körbetáncolják a feldíszített májusfát. Te is kipróbálod? Hey do! Viszlát legközelebb! IKEA.